single time this room is on fire. My heart's beating louder. Black keys, white keys. Best friends understand. Talking water, never hide anything. This room is on fire. My heart's beating louder. This room is on fire. My heart's beating louder. Na most, hogy közeledek az elágazáshoz, ami fölvisz a sziget legmagasabb pontjára, és itt előttem tornyosul ez a baromi nagy csúcs, ami nem tűnik nagynak így a kamerán keresztül, most ahogy így nézem, de a valóságban az. Most azért így már gondolkozom azon, hogy ez jó ötlet-e. So fast, I'm still the same. This room is on fire. My heart's beating louder. Starting with C, never bored, never end. Keep bringing me tears. Na most akkor merre? Nincsen piros pötty, nincsen tábla. This room is on fire. My heart's speaking louder. Hát, Háris haverom mondta, hogy itt elég durva az út. Egy szakaszon. Azt nem tudtam, hogy ennyire, tehát gyakorlatilag, mint hogyha tegnap előtt tört volna ki a vulkán, és így a szana szétszóródott láván kell gyalogolni. De senki sem magas sarkúba jöjjön, meg a legújabb Nike-ba. Na, mutatom nektek, hogy itt már tökre jól szemügyre lehet venni ezeket a vulkanikus köveket, de hogyha így ránézünk a talajra, bárhol a szigeten igazából, vagy ezt a kénes sárgát látjuk mindenhol, vagy pedig tényleg ezt a fekete, piros és fehér vulkáni lávának a színeit, és ez annyira gyönyörű, ez a három szín így együtt, hogy én teljesen szerelmes vagyok. Sajnos minden fél méteren meg kell állnom filmezni egyet. Ez itt még a virágzó oregano. És még annyit akartam elmondani ezekkel a kövekkel kapcsolatban, meg a színükkel, hogy gyakorlatilag mióta itt vagyok, megváltozott úgymond a harmónia érzékelésem. Például a ruháim közül is elkezdtem figyelmes lenni arra, hogy csak azokat hordom, amik a természetben is megtalálható színek. Amik egyébként így a Földnek a természetes létező színei. És valószínű ezért van az, hogyha megnézzünk egy ókori cserépedényt, annak a dekorációját, ugye ott még csak
természetes színezékeket használtak, hogy így azt érezzük, hogy ez tényleg a harmónia végső fogalmát kimeríti. Azok a dolgok passzolnak egymáshoz, amik a természetben is egymás mellett léteznek. És ezt az emberi tudat valahol érzékeli. A tudata alatt valahol az ember érzékeli. Érdemes megfigyelni ezt. A helyzet az, hogy nem látok semmilyen jelzést, semmilyen piros pöttyöt. És Háris azt mondta, hogy egy idő után nagyon szuper út lesz. Én tippelek, hogy ez az itt előttem. Nézzük meg. Na, oda kell fölmennem. Nem az, hogy kell, de egy kosnak kell. Tehát ezt most én kitaláltam, úgyhogy kell. Egyébként most vagyok túl egy telefonos értekezésen Háris barátommal, akivel nagyjából kiderítettük, hogy hol vagyok, és hogy totál a rossz úton mentem. Arra mentem, arra akartam menni, csak hát ugye látjátok, hogy nem annyira ilyen emberbarát út van arra, és megtaláltam a piros pöttyöt, és most már semmi nem állíthat meg, mert itt is van egy piros pötty ezen a sziklán, és most már csak a piros pöttyöket fogom követni. Aztán azt hadd mondjam el, hogy tele van ez a rész itt cserép maradványokkal. Tehát minden centiméteren ókori cserepek vannak. Annyira szép ez a látvány. Ezek mind megművelt területek voltak ezzel a teraszos gazdálkodással. Még elég messze van. Nem tudom, látszódik az a fehér pötty ott a hegy tetején, sziklák között. Oda visz fel ez az út elvileg. Megvan a piros pötty, megvan az oregano, és megvan a trimbi. Hát komolyan mondom, hogy ezzel az oregano mennyiséggel, ami itt nő ezen a szigeten, szerintem egész Görögországot el lehetne látni egy évre, vagy nem tudom. Hát újabb régészeti lelet itt. Csak azt tudnám, hogy itt ki és mit csinált. Mert hogy ide följönni, hát... Single day, week, year, everyone wondering how she does it with no fear, all that confidence. Was it heaven sent? Does it come within? Does it come run out? I don't know. She'll just have them running out and in. Man, they want to sin. Nem csak Jáli szigetét lehet látni ma, hanem mögötte Kos szigetét. És nekem van egy olyan sanda gyanúm, hogy Kos szigete mögött, ami ott középső látható föld darab, az mögött pedig Kalymnos van. Annyira tiszta az idő, hogy ellátni Kalymnosig. Hát itt az ideje egy kis ebédnek, víznek. Úristen! Van egy olyan problémám egyébként, hogy nem tudok éjszakánként elaludni. De ma éjszaka szerintem ezzel nem lesz gond.
Oké. Már csak ennyi van. Oda. Egy ilyen erdős részen kell keresztül vágni magát az embernek, és az nagyon-nagyon jól esett most. Van egy ilyen kellemes szellő, oda megyek fel, és elvileg még ettől van egy magasabb pontja a szigetnek, de az már tényleg az utolsó, tényleg a legmagasabb, és látjátok, már nincs sok hátra, nagyon bizakodó vagyok. Rendre kapok olyan kérdéseket avval kapcsolatban, hogy tényleg egy 1000 fős szigeten élek, hogy milyen frászt lehet itt csinálni, nem unatkozom el. Persze tény is való, hogy ehhez a látományhoz előbb-utóbb hozzá lehet szokni, de elmondom nektek, hogy úgy lehet hozzászokni, hogy az ember elkezd nem tudni enélkül élni. Kezdő túrázóknak mondom, hogy ezen a talajon kell a leginkább óvatosnak lenni, mert ez csúszik a legjobban, amikor homokon vannak ezek a kövek, főleg, hogyha ilyen magasságokban vagy, akkor nagyon oda kell figyelni. Na hát itt is vagyok, pikpak ide értem. Wow! Van egy ilyen öreg ciszterna, természetesen, mint mindenhol a szigeten, hiszen az eső itt ritka vendég, úgyhogy lehetetlenség enélkül létezni, akár itt a templom mellett is. És azt hittem, hogy igazából ez a templom eléggé ilyen kocka alakja volt, de én azt gondolom, hogy ez lesz az. És én azt hittem, hogy nagyon messze van a sziget legmagasabb pontja, de nézzétek csak, ott van, úgyhogy szerintem megcélozom, ha már itt vagyok. Nagyon durva volt ez az út ide fölfele. Azt olvastam az egyik blogon, ahol írtak erről a túráról, hogy ja, semmi, 1,5 óra onnan. Gyertek onnan a faluból, ahova most ráközelítettem. Hát nem tudom, hogy ki ez, aki 1,5 óra alatt megteszi, de mindenesetre minél hosszabb, annál jobb. Én a mondó vagyok, annál tovább lehet élvezni a természet szépségét, a magányt, azt, hogy tényleg az ember senkivel nem találkozik, pár kecskét leszámítva, és különféle madarakat, gyönyörűek, és hát ahhoz képest, hogy nem sokára elérünk az évnek a legtüzesebb napjához, itt a június közepén, gyönyörű zöldítő minden. Ki van zöldülve, és így volt egy nagyon erdős szakasz, ami tele volt harasztokkal, különben itt is vannak harasztok. Ja, igen, és a szemét. Elmaradhatatlan tartozék a görög kirándulásnak, mindig.
az épület itt, amit láttok jobbra, ez egy modern épület ahhoz képest, amit itt láttok balra. Mutatom is, viszem a kamerát. Szerintem ez volt az eredeti templom, ez lehetett, legalábbis látok egy boltívesz. Ez már benőtte a moha tetejét teljesen. És még itt is vannak ilyen járatok, nagyon rejtélyes. Full force and she got me like I be like baby, why you so fine? Got to make you mine. So hard to find. Baby like oh, how'd you do the thing? Where did you? És itt a templom mellett van egy viszonylag nagy, lapos terület, csodálatos fáknak az árnyékában. Van itt füge is, ezt felismerem. És hát itt körbe, lábszárcsonttól kezdve vulkáni kövekig, ókori leletekig minden. Most megpróbálom kitalálni, hogy lehet fölmenni a sziget legmagasabb pontjára. Miss Baby, girl, you knock 'em dead. Ja, igazából azzal, hogy van itt egy ilyen úgymond lapos terület a templom mellett, mögött, igazából csak azt akartam mondani, hogy van egy olyan sejtésem, hogy itt tartották a fesztiválokat. Ez egy eléggé ilyen kör alakú terület. Nagyon-nagyon kellemes atmoszférája van. Tel lehetne filozofálgatni az életről, vagy egyszerűen csak csendben maradni. Just have 'em running out and in, man, they want to sin, talking deadly sin with Mrs. Lady. I don't understand why she hit 'em like. Sikerültem megtalálnom ezt az utat, ami fölvisz valahova. Én nem tudom, hogy hova, de hát reméljük a sziget legmagasabb pontjára. Most itt megint kicsit para az út. Ilyenkor ugye nem szelfizünk, méregdrága kamerát eltesszük a hátitáskába, mert ha ráesünk, az nem jó. És igen, annyira büszke vagyok magamra. Teljes mértékben megérte követni a kecskeürüléket. Én nem vagyok tériszonyos, de ez már nekem is kezd kicsit para lenni. Ez a látvány, ez olyan, hogy itt tényleg a sziget legmagasabb pontján vagyok, még nem, van pár méter, és ahogy meglátja az ember ezt, azt mondja, hogy oh my god! Ez nem az, hogy oh my akármi, oh my god!
Úgyhogy azért ordítok. Nem tudom, hogy mi fog hallatszódni, de elmondják ezek a zöldcsomók, így körbe-körbe. Kakukkfű, Fimári. Újra visszatértem ide, ahol van ez a gyönyörű völgy. De azért közelítettem ide, hogy lássátok, hogy ezek a lépcsők gyakorlatilag így omladoznak így folyamatosan az idővel. És hogy ott például volt egy ház, amit úgy hívnak itt, hogy Spilládi, ami kifejezetten a teraszos gazdálkodásnak egy ilyen tartozéka, tehát itt aludtak az emberek, amikor szüret volt, amikor olyan munkát végeztek, hogy itt kellett tölteniük egy éjszakát. És hát látjátok, ezek így leomladoztak. Most az ismerőseim azt mondják, hogy ezt már nem lehet visszacsinálni, tehát hogy az ember így egyszer hagyta ezt így leomladozni, és akkor ennyi volt. Trust me, you've been a milestone. Itt is van egy ilyen jól lelakott épület, gondolom ez is Spilládi volt. Egy eléggé tönkrement ciszterna. Pedig milyen szép lehetett. És hát ez milyen szép, hogy most már lassan megy le a nap. Brother, both of us, we know. Yes, deep inside, we know. We feel when it's right, we feel when it's wrong. I love you, so I wrote you a song. I gave you shame, I was a clown. You made me who I am now. Spreading kindness all around.